Ez a videó Horváth András kérésére készült. Utólag is köszönöm szépen neki a nagylelkű támogatást, aki hasonlóképpen szeretne témát kérni, az látogasson el a Patreonomra, de PayPal-os és banki átutalással is lehet témát kérni. Sokat hallani arról, hogy 40 év alatt 6-szor árulta el szövetségeseit Románia. Nos, a mai videóban annak fogunk utána járni, hogy ez valóban így van-e. A két román fejedelemség bátorkodva az oszmánok hanyatlása miatt 1862-ben egyesült, létrejött Románia, de továbbra is csak autonóm tartományaként az Oszmán Birodalomnak. 1877-ben kirobbant az orosz-török háborús Románia, megelégelve autonóm státuszát az oroszok oldalára állt, mellettük a megannyi erősebb török elnyomás alatt élő bolgárok, szerbek és montenegrói felkelők is. A háborút a törökök elbukták, s több más balkáni országgal együtt Románia is független lett. Megjegyzem itt, hogy a bolgárok ekkor még nem lettek azok, csak autonóm státuszt kaptak. A békekötésre azonban nem hívták meg a románokat, nevükben az oroszok döntöttek, ahogyan a tárgyalásokba bekapcsolódott Németország is. Egy cserét írtak alá nevükben a törökökkel, mi igencsak sértette a balkáni népek érdekeit. Tudni illik, a román népek lakta Besszarábiát, a mai Moldovát, az oroszok maguknak húzták be a térképen, kárpótlásul Románia azonban megkapta a nagy részben bolgárok által lakott Dobrudzsát, a Fekete-tenger partján húzódó területet. A románok sérelmezték Besszarábia elvesztését, kárpótlásul még több területet követeltek maguknak Bulgáriából. A román király elmondása szerint azért fogadta ő el a berlini békét, mert az angol diplomaták azzal hitegették őt, hogy az osztrák-magyar monarchia gátolni fogja Oroszország európai terjeszkedését, s na majd akkor Románia visszakapja Besszarábiát. Románia miután elsősorban az alkotmányának módosítására vonatkozó feltételeket kellett teljesíteni a nyugati hatalmak kedvére, 1881-re már azt mondhatjuk, hogy független politikát folytathatott, mely az orosz birodalom és az osztrák-magyar monarchia s Németország közötti egyensúlyozáson alapult, tehát lényegében a számukra kelet és nyugat között. Az úgynevezett első árulás eseményéhez ugorjunk is pár évtizedet, 1911-re. A gyújtó zsinór az ez évben kirobbant olasz-török háború volt, melyben a törökök ismét nagy vereséget szenvedtek. Ez felbátorította egy újabb harcra a balkáni népeket. 1912-ben kirobbant a balkáni háború az oszmánok ellen, Bulgária, Szerbia, Montenegró és Görögország részvételével, melyet egyébként gyakran balkáni szövetségnek nevezünk. Mielőtt azonban rátérnék arra, hogy miért is nem volt ez egy valódi szövetség, itt érdemes kiemelnem, hogy Románia nem volt a szövetség része, semleges maradt. Nos, szövetségről ugyebár azért lenne túlzás beszélni, mert kizárólag annyi közös cél volt bennük, hogy az orosz cárt fogadták el harcukban döntőbírának, s hogy a fő ellenségük az Oszmán Birodalom. A bolgárok nem bíztak sem a szerbekben, sem a görögökben, s félszemüket egyébként rajta hagyták a semleges Románián is, kik sosem felejtették el a nagyhatalmakat emlékeztetni arról, hogy ők bizony egyébként Besszarábiát még mindig nem kapták meg, s noha az orosz ellen nem mernek vonulni, Bulgáriából igenis kérik még vigaszdíjként Dobrudzsa déli határainak kiegyenesítését. Végül ugyebár Oroszország kezéből kicsúszott a Balkán ügye, a monarchia nem tudta a helyzetet igazán értékelni, Németországot pedig egyre kevésbé érdekelte, hogy mi történik ott, sőt, hát egyre inkább a törökországi befolyásukat és szövetségüket kívánták erősíteni. Ugye ne feledjük el, hogy az első világháború előtti években járunk, amikor is Németországnak Törökország szövetségese volt. A németek voltak az elsők, akik kérték Romániát, hogy lépjen be az első balkáni háborúba, és vonuljanak a bolgárok ellen, pontosan az előbb említett tény miatt, hogy a bolgárok már nagyon-nagyon erősen fenyegették Isztambult, és ez bizony német érdekekkel ütközött. A monarchia arra ösztönözte Romániát, hogy legyen ő a közvetítő a balkáni népek és Törökország között, sürgessen békét, cserébe a monarchia képviselni fogja Románia érdekeit. 1913. május 30-án véget ért hát az első balkáni háború, Bulgária lett a fő ellenség, ugyebár a szerbeknek és a görögöknek velük szemben voltak hatalmas területi igényei, és hát lényegében az első balkáni háborút lezáró béke miatt tört ki a második balkáni háború 1913. június 16-án. És ebben a háborúban már ott volt Bulgária ellen Románia is,
persze egyéb iránt Törökország is, ezen utóbbival azonban külön békék köttettek a háború végén, és noha harcos társak voltak a törökök a korábbi balkáni ellenségeikkel, szövetségről azért nehéz lenne beszélni, például okáért a román diplomácia tartotta a távolságot a törököktől. No de jön a kérdés, Románia ezzel a lépésével, hogy ráront Bulgáriára, elárulta-e őket? A második balkáni háború kitörésével mind Oroszország, mind pedig az osztrák-magyar monarchia is támogatta Romániát. A bolgárok magukra maradtak, s a román lovashadosztály Szófia előtt 15 kilométerre a király parancsára megállt. Kicsivel több mint egy hónapig tartott egyébként a második balkáni háború. 1913. augusztus 10-én írták alá a felek az azt lezáró bukaresti békét. Bulgáriából kisebb s nagyobb darabokat csipegettek le a győztes országok, Románia is megkapta a kívánt dobrudzsai területeket, majd pedig sorra kapta egyébként a gratuláló leveleket az európai nagyhatalmaktól. Árulásról azonban beszélni nem lehet. A bolgár-román diplomácia hát egy nagyon mérges dolog volt, nem voltak szövetségesek. És a második balkáni háború túl gyorsan érkezett az első után, hogy bármit is el lehetett volna érni egy ilyen kompromisszumképtelen diplomácia mellett, főleg úgy, hogy a nagyhatalmak már érezték az első világháború előszelét. De tény, hogy Bulgária minden oldalról támadás alatt állt, s az ellene felsorakozott országok, köztük ugyebár Románia is, többsége olyan követelésekkel állt elő Bulgáriával szemben, mely értelemszerűen elfogadhatatlan volt Bulgária számára. Térjünk azonban gyorsan is át a úgynevezett második árulásra. Románia a központi hatalmak országaként ismeretes az első világháború kezdetén úgy, hogy nagy ellenfelüket, Bulgáriát támogatták a németek és a monarchia, és támogatták 1915. októberi hadbalépésüket is, elsősorban Szerbia ellen. Itt valóban nagyon bonyolult az, hogy évek alatt, sőt hónapok alatt változott a nagyhatalmaknak a balkáni országokkal kapcsolatos diplomáciája, de tulajdonképpen a balkáni országok nagyon frissen születtek meg, nyitottak voltak bármi nemű ajánlatra, ami az ő országukat felívelheti, de azonban jöhet a kérdés, valóban a központi hatalmak tagja volt-e Románia? Nos hát ez egy igenis és nem is. Ahogy Olaszország, úgy Románia is egy ingadozó ország volt. A románok 1914. augusztus 3-án, már az első világháború kirobbanása után nem sokkal eldöntötték egy koronatanácson, hogy a semlegesség politikáját fogják folytatni, függetlenül attól, hogy mind az Antant és mind a központi hatalmak győzködték őket az oldalválasztás mellett. Az Antant Erdélyt ígérte számukra, a központi hatalmak Besszarábiát. A háborús magyar miniszterelnök Tisza óvaintette szövetségeseinket. A románok semlegességét ne vegyék készpénznek, Erdélyért bármikor támadásba fognak lendülni. A mérleg azonban már szeptember hónapjára elbillent. Az oroszok elismerték Románia jogát Erdélyre és Bukovinára, az olaszokkal pedig egy kölcsönös értekeztetési egyezséget kötöttek, ez azt akarta, hogy egyik és másik is tájékoztatja majd a másikat, ha az a háborúba belép, és még arról is, hogyha ott egyébként oldalt kíván váltani, no tehát ennyire voltak ők egyébként elkötelezettek bármelyik oldal mellett is. Románia egyébként nem csak a földrajzi fekvése miatt volt fontos mindkét nagy tömbnek, de a petróleum és a gabona miatt is. A románság többsége egyébként az Antant oldalán kívánt belépni. 1914 őszétől már elkezdték mind a gazdaságot, mind pedig a haderőt felkészíteni egy esetleges háborúra. Érdekesség, hogy Angliától vettek fel óriási kölcsönöket, mely pénzen a németektől és a monarchiától vettek felszerelést. 1916. augusztus 17-én végül beléptek az Antantba, 10 nappal később pedig a háborúba is. Egyébként a hadüzenet megérkezte előtt fél órával már támadásban volt a román hadsereg. A seregük azonban nem volt felkészült, a haditerv katonai szemmel nézve pocsék volt, az erdélyi betörést pusztán a meglepetés ereje miatt ért el valamicske sikert, mit a központi hatalmak katonái nem sokkal később vissza is vertek. Mindezek mellett azonban az Antant nem tartotta be a Romániának tett ígéreteit. Ugyanis az orosz csapatok nem érkeztek meg időben segíteni, és az Antant csapatok nem indítottak elterelő offenzívát Szalonikiben. Először a déli bolgár fronton szenvedett Románia végleges vereséget, majd az Erdélyből áttörő német KUK hadtól is, és 1916. december elejére elfoglalják Bukarestet, és egyébként azzal együtt Románia kétharmadát.
Nos, árulás volt-e a románok hadba lépése a központi hatalmak ellen? A románok kivártak, számukra jó időben akartak belépni a háborúba, ez egyébként akármi is lett a háború vége, egy nagyon-nagyon rossz döntés volt, hisz az országuk nagyon gyorsan elbukott. Szövetséges ugyan nem volt már a háború elején a központi hatalmakkal, de a semlegességüket, amit koronatanácson döntöttek el, azt semmibe dobták. A javarészt megszállt Románia teljes vezetősége 1916 novemberére, tehát már Bukarest bukása előtt is Moldovába menekültek és ott rendezkedtek be. 1917 elejére az Antant segítségével újjászervezték a hadsereget, 700 000 fős katonaságot állítottak fel. De hiába értek el 17 nyarán már sikereket, egyébként ekkor már az oroszokkal közösen a támadó központi hatalmak csapatai ellen, a novemberi bolsevik hatalom átvétel felborított mindent. A szovjet Oroszország színeibe öltözött oroszok fosztogatva, gyújtogatva vonultak vissza a román frontról, mit a románok nem néztek jó szemmel. Fegyveres összetűzés alakult ki közöttük, ami rengeteg katonát elvett a németek elleni frontról. 1918. januárjában minden diplomáciai kapcsolat megszűnt a szovjetek és a románok között, s a Moszkvába mentett román aranyat Lenin zsebre vágta. Romániának esélye nem sok volt. Csupán a friss nemzeti ukrán államban bíztak, mint szövetséges, azok azonban 1918. február 9-én a megkötött kenyérbéke következtében a központi hatalmak mellé kerültek. A románok 1918. május 7-én különbékét kötöttek a központi hatalmakkal, érdekesség, hogy egyébként a király megkerülésével történt mindez. A béke legfőbb pontja az volt, hogy Dobrudzsa Bulgáriáé lesz, 90 éves kőolaj, gabona és famonopóliumot gyakorol Románián Németország, a hadsereget pedig teljesen leszerelik. Ezen utóbbihoz azonban megjegyezném, hogy ez idővel módosult. Románia eleve nem tartotta be, arról nem is beszélve, hogy vannak források, melyek arról írnak, hogy maga a központi hatalmak fegyverezték fel újra, például Magyarországon gyártott puskákkal egyébként, a román hadsereget, bízva abban, hogy most már talán jó szövetségesek lesznek. Vigazdíjként azonban Románia megkapta Besszarábiát, mit 1918. januárjában foglaltak egyébként a szovjetektől a központi hatalmak csapatai. Árulás volt az Antant faképnél hagyása? Az, hiszen megszegték az Antantnak tett ígéretüket, miszerint nem fognak különbékét kötni a németekkel. 1918. novemberében a háború utolsó hónapjában, pár nappal a háború lezárása előtt azonban titkos tárgyalások után visszaléptek az Antantba. November 6-án mondatta le a király a német barát kormányt, majd fegyveresen is átálltak. Jelezem, november 11-én ért véget a háború, s már ez az időpont után november 16-án lépték át csak a királyi Magyarország határát. Tehát az offenzíva, amire hivatkozva úgymond, hogy győztesek lehettek volna a románok, az már a háború után kezdődött meg. A háborút így hát a központi hatalmak ellenségeként fejezhették be. Megkezdték a néhai Magyar Királyság folyamatos megszállását, melynek végül 1920-ban Trianonban meglett számukra az eredménye, megkapták teljes Erdélyt, annak milliós magyar polgárával együtt. Ez a háború utolsó pillanatában történt térfélcsere már jóval becstelenebb volt, mint bármelyik eddigi. Fogalmazzunk úgy, hogy Románia beáldozta országa becsületét azért cserébe, hogy győztesen kerüljön ki a háborúból, hogy megszerezze Erdélyt, s mohón egyébként még Mosonmagyaróvárig is elmeneteljen, s azt is kifosztva végig masírozzanak hazánkon. Beszéljünk a maradék kettőről, tehát térjünk át a második világháborús időkre. Korábban a Kodranról és a Vasgárdáról készült videómban már hallhattátok, hogy milyen kaotikus idők köszöntöttek az első világháború után Romániára, ahol ott egyébként Erdéllyel egyesülve az utópiák szerint hát csodának kellett volna ezzel az országgal történnie. Ezekről a kaotikus évekről részletesen nem beszélnék, csak az úgynevezett árulásokról és előzményeikről. Ugyebár a Kodranú féle légionarizmus és a Vasgárda a 30-as években egyre népszerűbbé vált, egyre több követőjük lett. A botrányos jellemű román király II. Károly elkezdte magához dédelgetni őket, de mikor terveit nem sikerült velük véghez vinni, 1938-ban először megölette a légionarista vezetőt, majd egy korporativista stílusú diktatúrát vezetett be, s megkezdődött egy hatalmi harc, melyben a király 300 vasgárdistát végeztetett ki csak 1938-ban. Erre a válasz pedig egyébként meg annyi merénylet volt a légionaristák részéről. Ebben az időben az árulások terén inkább a Románián belüli, a román politikán belüli
évek alatt történő pálfordulások és változások azok, amik egyébként meghatározóak, és nem feltétlenül a külpolitikai. A vasgárdistáknak egy nagyon fő pontja a Hitler melletti szövetség volt. Ők ezt kívánták. A román politikai elit a királlyal az élen azonban hát ismét a semlegesség mellett szónokolt. A két világháború között a nyugat és hát elsősorban a franciák felé orientálódott a román vezetés, de példának okáért a lengyelekkel sem volt rossz a diplomációjuk. A háború kitörése után azonban a Romániába menekülő lengyeleket a románok internálták. És ekkor nyílt fel a nyugat szeme, hogy Románia bizony kettős politikát játszik. A románok tartottak egyébként attól, hogy Lengyelország sorsára fognak jutni, és a szovjetek és a németek majd felszeletelik maguk között, ezért erőteljesen a németek felé kezdtek dörgölőzni, melynek egyébként pont, hogy az egyik első következménye országok felszeletelése lett Hitler és Sztálin által. 1940 előtt a románok még birtokolták Besszarábiát. 1940 azonban hát ugye a felszeletelés éve volt, és a nyugati országok bele sem szóltak abba, hogy hogyan húzzák át az ország határait a szovjetek, a magyarok és a bolgárok javára. Nyilvánvalóan ekkor már zajlott a második világháború, de különösebb diplomáciai erőfeszítést nem tettek a nyugati országok Románia érdekében. A király egyéb iránt szó nélkül teljesítette Bulgária és a Szovjetunió igényeit, csak a magyarokkal kekeckedett, de hát mind hiába, Észak-Erdély visszakerült Magyarországhoz. 1940-ben a felszeletelés aláírása után a király teljesen elvesztette a nép bizalmát, szeptember 4-én kinevezte Ion Antonescu erősen németbarát tábornokot miniszterelnöknek, a király pedig lemondott a trónörökös, az ifjú Mihály számára. Antonescu 1940. november 23-án a tengelyhatalmak sorába léptette be Romániát, az ország diktátora lett. Árulás volt ez? Nos, 1939-ben a román politika játszmáját, a lengyelek kiszolgáltatását, a szövetségeseknek való beintést lehet annak nevezni. 1940-re azonban már a Antonescu-féle román vezetés is németbarát orientációt akart. Várható volt, hogy ez meg fog történni. Románia háborús részvételéről szót nem ejtenék, az utolsó árulásról azonban igen. Ugyebár a második világháború nem a tengelyhatalmak számításai és vágyai szerint értek véget. 1944. augusztus 23-án elérték a szovjet csapatok a román határt, és a fiatal Mihály király szimbólumának vezetésével Románián belül egy puccs történt meg, megpucsolták Antonescu németbarát diktatúráját. Na de ez ugye azt jelentette, hogy Romániában a későbbi magyar próbálkozással ellentétben sikerült a kiugrás, és Hitler egyébként nem volt felkészülve Antonescu bukására. És noha a szövetségesek oldalára való állással egyértelmű volt, hogy Besszarábiától elbúcsúzhatnak, Észak-Erdély és Dobrudzsa megszerzése újra kilátásba került. 1944. szeptember 7-én üzentek hadat Magyarországnak, és ekkor már egyértelműen beszélhetünk arról, hogy a korábbi szövetségeseit, mint például a magyarokat, hát bizony elárulták. Árulás volt-e? Alapvetően Romániában történt egy teljes kormány és rendszerváltás. Románia ezzel a puccsal nyilvánvalóan ki akart ugorni a háborúból, a Hitler melletti szövetségből, nyilvánvalóan ezzel nyereséget is akartak, természetesen Észak-Erdélyt például visszaszerezni, de viszont nagyon rosszul számolták ki a következményeket. Az ifjú király mellé csoportosult puccsista kör, ugyanis ezzel a kiugrással egy nyugatiasabb rendszert akart Romániában meghonosítani, és ezzel a lépéssel megszilárdítani, és hát ez bizony nem jött össze, mert szovjet megszállás alá kerültek, és maradtak is igencsak sokáig, a kommunista rendszer alatt pedig még tovább. Lett volna esélyük a Szovjetunió ellen? Nos, annyi, mint nekünk biztosan. Románia azonban azzal, hogy nem küzdött tovább a szovjetek ellen, kik egyébként még a puccsista király számára is ellenségesnek bizonyultak, és nehezen nyelték le, persze nem volt más választásuk, hogy a szovjet bakancsok az országukban csattogjanak. Ezzel azonban nem csak saját magukra, mi valószínűleg persze bekövetkezhetett volna, de Európa jóval több részére, jóval hamarabb tudták a szovjet csapatokat és a kommunizmust eljuttatni.
Köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, ha tetszett a videó, akkor segíthetsz nekem egy megosztással, ha pedig szeretnéd támogatni a csatornámat, a videó leírásában megtalálod a linket a Patreonomhoz.